Hát ezt most tegnap kezdtük el, a főtéren vagyunk. A főtéren pedig megépült a püspöki palota is, természetesen a Minecraft világában. Kocsma Zsombor a tábor megálmodója mutatja a gyerekek által már megépített alkotásokat. A játékban szinte minden valóra váltható, akár több játékos módban, azaz online kapcsolat segítségével a világ bármely pontjáról lehet csatlakozni az építkezéshez. Ezt használják ki a táborban is, a gyerekek közösen húzzák fel Fehérvár nevezetességeit. Nekem nagyon fontos volt, hogy ne individuálisan, tehát egyedül a gép előtt játszanak, és az is fontos volt, hogy kicsit kimozduljanak a gép elől, úgyhogy ez a program ezt a kettőt egyesíti, már összes, tehát minden gyerek egyszerre van a szerverem, mi gyakorlatilag azt csináljuk, hogy az ő munkájukat koordináljuk is, ilyen építészbrigádokat alakítunk belőlük, és közösen hozzák létre ezt a nagy eredményt. Tehát megtanulnak csapatba dolgozni, nagyon koncentráltan kell figyelniük. A táborvezető elmondta, hogy a Városházán és a Hímerházan túl megépítik majd a Sóstói stadiont és a Borivárat is. Három épület összeépítéséből és átépítéséből keletkezett. Lantai Attila, a város főépítésze kísérte végig a gyerekeket a Városházán. Fontos, hogy nem töltik az egész napot a gépteremben, minden épületbe ellátogatnak, ami a virtuális tervezőasztalra kerül. Így a kreatív készségeken túl egy kis történelmi és városismereti tudás is ragad a kicsikre. Én azért örülök ennek a tábornak két okból, az egyik azért, mert Fehérvár jeles és jellegzetes középületeit építik fel. Egyrészt közösségben tanulnak meg együttműködni, a másik pedig, hogy magát a képzelőerőt és a gondolatiságot, a szellemet megmozgatja ez a tábor. A mai kor technológiáját használják tehát a gyerkőcök. Azt tapasztaltuk, hogy a kicsik kenik vágják a játék minden részét, így nem volt meglepő, hogy fanatikusok is érkeztek a táborba. Mióta játszol a játékkal és miket csinálsz benne? Már egy éve nézem a Minecraft videókat, és pár videóst ismerek is. És te miket szoktál építeni Minecraftban? Ilyen házakat, néha még tömb házakat is, gyémántból, meg smaragdból, néha aranyból is. Uh-huh. És néha csinálok egy akkora területet, mint egy városház. Egyre népszerűbbek az online játékok a lányok körében is. Lana például a telefonos verzión csillogtatja meg építési tehetségét. Azért jelentkeztem, mivel nagyon izgalmasnak tűnt, meg ugye nagyon szeretem a Minecraftot, és sok mindent építettem már. Építettem sok hotelt, meg szoktam ilyen kihívásokkal is játszani. 2011 óta hódít a világ minden pontján ez a játék, amit, amíg világ a világ, egész biztos, hogy nem lehet letörölni a térképről. Minden korosztály megtalálhatja benne a neki tetsző játékmódot.